19-es számú boríték. Ezt is nagyon megmosolyogtam, amikor kibontottam. Ez egy kupon, ami felhasználható egy darab csapatépítő programra a Dunaharaszti középkezdő csoportommal. Csajok, remélem van valami királyhely Harasztin, megyünk valami nagyon jó kis beszélgetős délutánra, estére. 20-as számú boríték, ez nem is boríték, hanem már csomag. Krisztitől kaptam egy gyönyörű téli tájkép, amiben egy kedves üzenet olvasható. Egy bokalánc, tudom, akkor Kriszti szereti a bokaláncokat, úgyhogy valószínűleg ezért is kaphattam. Egy Douglas-es szemhéjpúder paletta, amiben eszméletlen színek vannak, féle meleg, árnyalat, csillogós színek is vannak benne. Köszönöm szépen, a csajok gondoskodtak arról is, hogy a következő évben a fellépéseimen ne maradjak jó smink nélkül.